22-essel, number 22, Toms Lielais. 25-ös számmal, number 25, Valdis Gudmanis. 27-essel, number 27, Uldis Libergs. Passzív egyébként. Gudmanis. El kell lőni, az egy óriási gól volt. Lielais. Ami szép, az szép, az el Lielais. Még engedik a játékvezetők, nem emelik a kezüket. Lábrod oldalra pattan, és ott gól még hozzá. Lielais a szerzője. Második találata. A negyedik lett gól. 8 perccel az első félidő vége előtt. Ott bizony volt egy rés. És egy lövés, ez be akar. Lielais harmadik gólja. Volt az, akit egyszerűen nem lehetett kimozdítani a pozíciójából. Kiválóan védekezett. Gudmanis, Lielais. Az sajnos Fazekas lábai között valahogy bement. Elment a jobb oldali kapuba irányába Fazekas.